Napjainkban szinte népbetegségnek számít a migrén és a fejfájás. Egyre többen szenvedünk ezektől a panaszoktól, vannak akik a vízhiányra, vannak akik a stresszel teli életmódra fogják a migrén kialakulását. Mai tandemadásunkban annak fogunk utána járni, hogy vajon mitől alakulnak ki ezek a fájdalmak, és vajon mit tehetünk ellenük. Vendégünk a stúdióban dr. Nagy Grócz Gábor, az STE-ETSK oktatási dékán helyettese, az STE-IKIK preventív egészségtudományi kutatócsoport vezetője. Köszöntelek a stúdióban, köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Köszönöm szépen a meghívást. Feltehető a kérdés, ugye nyilván ez mindenkit érdekel, már csak úgy alapvető körökben is, aztán majd későbbiekben beszélünk egy kicsit szakmaibb kérdésekről is. No, de ténylegesen kimondható-e az, hogy a migrén és a fejfájás az szinte már népbetegségé nőtte ki magát, vagy eddig is ugyanilyen sokszor beszélhettünk fejfájásos esetekről, csak talán napjainkban többet beszélünk róla? Valószínű, hogy ez is állhat a háttérben, hogy ma már talán jobban a köztudatba bekerült az, hogy a migrén az ugye a fejfájásnak egy speciális formája. Ugye jelenleg azt mondjuk, hogy a migrénes betegekből körülbelül olyan 10 és 15-6% körül van ezeknek a betegeknek az aránya a világon, és ez nyilván eltérő lehet adott országok között is, meg városok között is. Én azt gondolom, hogy régen is voltak migrénes betegek, csak talán régen a migrénes betegekre hajlamosabb volt a köztudat legyinteni, hogy hát ez csak egy fejfájás. De maga a migrén az nem egy sima klasszikus fejfájás. Biztosan mindenki tapasztalta már azt, hogy adott esetben megfájdul a feje, és erre mondjuk egy vény nélkül kapható szer az egy nagyszerű megoldást mutatott. Rajtam szoktak ismerősök, rokonok nevetni, amikor nekem fejfájásom van, akkor én nagyon gyakran mondjuk egy vény nélkül kapható gyógyszert elfelezek, mert nekem a fele is elmulasztja a fejfájásomat. Hát a migrénes betegeknek nem fogja elmulasztani egy egész gyógyszer sem a fejfájásukat, és az ő esetükben nagyon gyakran speciális gyógyszereket kell alkalmazni ahhoz, hogy ez a fájdalom, hát ha nem is elmúljon, de legalább enyhüljön valamennyire. Tudjuk azt, hogy ha megütjük egy végtagunkat, akkor az nyilvánvalóan azért fog fájni, vagy tegyük fel, valamilyen sérülés ér minket. No, de mitől fáj a fejünk? Igen, ez a nehéz kérdés, mert ugye a fejfájás esetében azt el kell különítenünk, hogy egy elsődleges vagy egy másodlagos fejfájásról beszélünk-e. Az elsődleges fejfájások esetében, mint amilyen például a migrén is, ott azt kell látnunk, hogy a háttérben, tehát a kiváltó okok között nincsen konkrét szervi ok, tehát nincs egy szervi eltérés. Ez különbözteti meg a szekunder vagy másodlagos fejfájásoktól őket, mert a szekunder fejfájások hátterében van konkrét kiváltó ok. Ilyen kiváltó ok lehet például mondjuk egy magas vérnyomás betegség, vagy például egy agydaganat szélsőséges esetben. A migrén mögött tehát nem lehet szervi okot azonosítani, és hát ha lehet így mondani, ez az érdekesség ezeknek a betegségeknek, mert az intenzív kutatások ellenére ma sem teljesen tudjuk, hogy például mondjuk a migrén mögött mi áll. Azt tudjuk már, hogy a trigeminális rendszernek, ami felel a fej, nagyon úgymond hétköznapiasan fogalmazva felel a fejnek az érzeteiért, tehát azokért az érzésekért, amiket mi érzünk mondjuk a fejünkön. Ez a rendszer ez aktiválódik és szenzitizálódik a migrénes roham során, ez a betegekben is megfigyelhető, és ennek a gátlása vagy valamilyen módon való hát ebbe való beavatkozás az, ami segíthet abban, hogy mondjuk a betegnek kevésbé fájjon a feje, de hogyha konkrétan a migrént kiváltó okokról beszélünk, vagy általánosságban mondhatjuk azt, hogy talán a fejfájást kiváltó okokról, akkor ott a táplálkozási szokások, tehát maga az étrend, a stressznek való kitettség, a hormonális váltakozások, akár mondjuk az időjárás, vagy a stressz, az alváshiány, tehát számos olyan ok van, amit meg kell említenünk kiváltó okként.
Amikor arról beszélt az előbbiekben, hogy elsődleges vagy másodlagos fejfájás, az megegyezik, vagy pedig különbözik attól, amikor fájdalomtípusokról beszélünk. A köznyelv is ismeri ezeket a kifejezéseket, hogy nyomó fejfájás, lüktető fejfájás, hasító fejfájás, ha csak nem akkor a fejfájás csillapító reklámokból, vagy a fájdalomcsillapító reklámokból ismerjük ezeket. No, de egyeznek, vagy különböznek ezek a kategóriák? Picit megfeleltethetőek azok a jelzők az elsődleges fejfájás betegségeknek is. Mert az elsődleges fejfájás betegségeket alapvetően 3 nagy csoportra szokták osztani, az egyik a tenziós, a másik a migrén, és a harmadik típus az a cluster fejfájás. És a tenziós fejfájásra szokták ez a szorító, nyomó típusú fájdalmat említeni, a migrénre inkább mondják ezt a lüktető, pulzáló jelleget, és a cluster fejfájás azt gondolom, hogy az elsődleges fejfájásokon belül is egy eléggé speciális csoport, mert itt a fájdalom az a szem-orr környékére lokalizálható, általában féloldali, és a betegeknek szemkönnyezése, szemirritációja, orrdugulása, orrfolyása van a rohamok során. Tehát ezek a jelzők, ezek picit átfordíthatóak, igen, az elsődleges fejfájásoknak a jellemzőivé is. Beszélhetünk-e külső kiváltó okokról, amik befolyásolják például egy fejfájás vagy migrénnek a rendszeres vagy rendszertelen kialakulását? És csak hogy egy példát említsek, nyilván a nézőkhöz is próbáljuk ugye közelebb hozni a beszélgetést az átlagember nyelvére is, a tudománnyal ötvözve, lefordítva, no de mégis ott van, szokták sokszor mondani, hogy a frontérzékenység, az időjárás váltakozás, a nyomás, talán ilyesmi van. Ezeken kívül még, vagy milyen kapcsolatok figyelhetőek itt meg? Táplálkozással kapcsolatban biztos, hogy vannak olyan tényezők, amire a betegeknek figyelniük kell. Tehát vannak olyan migrénes betegek, akiknél például a vörösbor, vagy egy speciális sajttípus, vagy a koffein, vagy a folyadékfogyasztásnak a hiánya. Tehát mondjuk, hogyha valaki túl keveset iszik, akár klasszikusan mondjuk, ha a vízre gondolunk, ez kiválthat náluk rohamokat. Nyilván ilyenkor a betegeknek oda kell arra figyelniük, hogyha nekik mondjuk egy pohár vörösbor elfogyasztása után migrénjük lesz, akkor javasolt ugye nekik elkerülni ezt a típusú folyadékfogyasztást. A frontérzékenység az olyan szempontból mindenképpen ott van a háttérben, hogy az időjárási frontok, magának a légnyomás változásnak a jelenléte, az biztosan tud szintén migrénes rohamot indukálni. A stressznek a megléte az szintén biztosan ott van a kiváltó okok között. Sok betegnél érdekes módon nem a stressz folyamat alatt fog migrénes rohamjuk kialakulni, hanem amikor ebből úgymond felszabadulnak, és a stressz hatás elmúlik. Maga az alváshiány is megemlíthető kiváltó okként, de ugyanígy a túlalvás is. Tehát ugye, hogyha a beteg mondjuk átlagban 7-8 órát alszik egy nap, és ha mondjuk valami miatt ő csak 5 órát tud aludni, vagy mondjuk az adott esetben utána ezt bepróbálja pótolni, és alszik 10 vagy 12 órát, az is kiválthatja a migrénes rohamot. Ugyanígy a környezeti tényezők közül egy nagyon erős fényintenzitás, például egy nagyon erős illat, szaginger is kiválthat rohamot, tehát hogy elég széles körről lehet igazából beszélni, amikor arról van szó, hogy mi tudja indukálni a migrénes rohamot. Az előbbiekben említetted a kávé fogyasztását, ami kiválthatja például a túlzott kávéfogyasztás, koffeinfogyasztás, a migrént vagy a fejfájást. Viszont a népi gyógymódok között szerepel az, hogy fejfájásra igyunk kávét. Engedd meg, csak pusztán a saját példámból induljak ki. Saját esetben is az van, hogy 1,5-2 nap kávémentesség után én is fejfájást tapasztalok. Ez mivel függ össze? Alapvetően ugye a koffeinnak a fogyasztása az, hát ez egy nagyon csúnya szó, de ez ugye egy függőséget tud kiváltani, és ezt hívhatjuk nyugodtan függőségnek. Azoknál nem mondjuk azt, hogy betegeknél, mert mondhatjuk ugye, hogy ők átlag emberek, akik rendszeresen fogyasztanak kávét, az ő szervezetük magához a koffeinhez hozzá fog szokni. És maguk az erek is tudnak reagálni magára a koffeinnek a hatására, és amikor valakinél, akárcsak például, ha valaki mondjuk minden reggel 6 és 7 között megiszik egy csésze kávét, és ő mondjuk ezt egyszer kihagyja, vagy mondjuk délig ezt nem issza meg, akkor nagyon sokan vannak, akik azt mondják, hogy nekik fejfájásuk lesz. Ugye ez a klasszikus, egyszerű idézőjelben fejfájás is kiválthat, ez még nem migrén, de migrénes betegeknél ki tudja váltani a kávéfogyasztás hiánya, ha ő idézőjelben rendszeres kávéfogyasztó. Azok, akik nem isznak kávét, és ők valami miatt mégis
ezt kipróbálják, és ők mondjuk migrénesek, akkor náluk lehet tehát mondjuk lehet a koffeinnek hatása a migrén provokálására. Nem feltétlenül kell, hogy legyen, de nekik is erre oda kell figyelniük, hogy nyilván próbálkozni lehet, csak hogyha ez kiváltott egy rohamot, magának a koffeinnek az erekre gyakorolt hatása, akkor erre nekik a jövőben figyelniük kell. Tehát, hogy indukálhat is, meg akár a rendszeres fogyasztóknál meg is előzheti a roham kialakulását, és a migrénnel kapcsolatban több ilyen jellegű jellemző van, a sporttal kapcsolatban is ez elmondható. Ott is vannak olyan kutatások, amik azt mondják, hogy az intenzív sport az például képes a migrénes rohamot kiváltani, ugyanakkor viszont a megelőző terápiában, tehát amikor megpróbálják a betegek ugye a rohamok megjelenését csökkenteni, tehát hogy kevesebb fájjon mondjuk egy hónapban a fejük, ott azért vannak olyan sportolási típusok vagy ágak, amiket viszont javasolnak. És a rendszeres testmozgásnak nyilván van pozitív hatása idézőben mindenre, a migrén prevencióban is, és ezzel kapcsolatban is nagyon eltérő kutatási eredmények vannak. Tehát itt nagyon nehéz fehéren-feketén látni a dolgokat sok esetben, mert nem tudunk biztosan egy adott jellemzőnél kijelenteni, hogy na ez biztos, hogy mindenkinél migrént fog okozni, egy másik dolog meg biztos, hogy mindenkinél megelőzi a migrént. Sajnos nem ennyire egyszerű a helyzet. Még egy pillanatra visszatérnék, ha már kávéról beszéltünk, akkor beszéljünk a megfelelő folyadékfogyasztásról is. Hogyan függ össze a folyadékfogyasztás és a fejfájás csillapítása, ha összefügg? Igen, ezt úgy kell egy kicsit inkább elképzelni, hogy az, aki ugye naponta a szükséges folyadékmennyiséget beviszi a szervezetébe, ami ugye ez a 1,5-2,5 liter, ugye nyáron nagy melegben ugye ez ilyen 4-5 liter köré is ugye felmehet, akkor magának ugye a folyadékbevitelünk az befolyásolni fogja a folyadék mennyiségünket a szervezetben, és az erekben keringő vér mennyiségét is. Tehát lefordítva, a normális folyadékbevitel az inkább egyfajta prevenció, egy megelőző tényező lehet a migrén megelőzésében. Maga a folyadékbevitelnek a hiánya válthat ki inkább migrénes rohamot, azért mert átalakulnak a vízterek a szervezetben, lecsökken a keringővérnek a mennyisége. Nyilván erre a szervezetnek vannak különböző idegi és hormonális szabályozó rendszerei, amelyek ezt megpróbálják ellensúlyozni, és nyilván ez működik is, de melléktermékként vagy melléktünetként elindulhat egy olyan folyamat, ami magát a migrénnek a kialakulását fogja kiváltani. Megint, hogyha visszautalunk a klasszikus fejfájásra, biztos, hogy volt már a nézők között is olyan, aki mondjuk adott nap nem tudott odafigyelni rá, vagy egy olyan helyzetben volt, hogy nem tudott odafigyelni a megfelelő folyadékbevitelre, és mondjuk a nap végére megfájdult a feje. Ez nem kell, hogy migrén legyen, ez egy sima, egyszerű idézőjelbe, tehát egyszerű fejfájás is lehet. Tehát maga a folyadék tereknek az átrendeződése, a folyadék mennyiség a szervezetben, annak lehet egy olyan hatása, ami kiválthat egy fejfájást, vagy egy migrénes rohamot. Ez valamilyen szinten akkor kapcsolatban van a vérnyomás szinttel? Akár magának a kiugró vérnyomás, vagy a túl alacsony vérnyomás is kiválthat fejfájást, igen. Térjünk át a genetikai hozadékokra, örökségekre. Ugye nagyon sokszor szokták azt mondani, akár családokon belül is, hogy az adott személynek a nagyanyja, vagy a dédnagyanyja, vagy bármelyik felmenője nagyon fejfájós volt, és ez az úgynevezett biztosan tőle örököltem mondatok szoktak ilyenkor elhangozni. Milyen genetikai összefüggések állapíthatók meg akár a legfrissebb, vagy az ismert kutatások alapján a fejfájás tekintetében? Igen, az biztos, hogy a migrénnek a jelenléte mögött állnak genetikai tényezők, ezt ma már tudjuk. Azt még nem teljesen és nem biztosan tudjuk, hogy ezek pontosan mik. A legnagyobb esély a jelenlegi kutatások alapján azra utalnak, hogy az ioncsatornáknak, a sejteken lévő ioncsatornáknak a genetikai változásai azok ott lehetnek a migrénes roham kialakulása mögött. Ezek az ioncsatornák, ezek a sejtek falán vannak rajta, és kibe tudnak nyílni, és ennek megfelelően tudják a sejt belső és külső közötti ion összetételt kicserélni. Ezek normálisan kell, hogy működjenek, ez minden sejtünkön tulajdonképpen ők megtalálhatóak. És a bennük lévő genetikai elváltozások, nagyon egyszerűen hívhatjuk ezt mutációnak, ezek valószínűleg ott lehetnek a migrénes roham mögött. Konkrétan azt mondani, hogy egy
mondjuk migrénes anyának biztosan migrénes lánya vagy migrénes fia lesz, ezt nem tudjuk. Tehát nem tudunk konkrétan megnevezni mondjuk 1, 2, 3, 4, 5 olyan gént, aminek biztosan szerepe van a migrén kialakulásában. Valószínűleg itt nagyon sok gént kellene megtalálni ahhoz, és azoknak a idézőben csomagját kellene mondanunk, hogy ha ezek ott vannak, akkor nagyobb az esély rá. Családon belül nagyobb esély van rá, hogy öröklődik, ez biztos. Tehát, hogy ha megnézzük a migrénes betegeket, akkor nagyon nagy százalékuk fogja azt mondani, hogy a családban van diagnosztizált migrénes beteg. Tehát valamilyen genetikai kapcsolat biztos, hogy van, csak nem tudjuk még azokat a konkrét géneket, amelyek érintettség esetén fennáll a migrénnek a bekövetkezése. Egy nagyon speciális, nem is mondom azt, hogy speciális migrén betegség, mert inkább egy különálló betegség a familiáris hemiplégiás migrén. Ez borzasztó ritka betegség. A familiáris szó az utal a családi öröklődésre, a hemiplégia pedig egy féloldali bénulást jelent. Tehát a betegek a roham alatt fél oldaluk, végtaguk zsibbad, vagy akár le is bénulhat. Ez egy nagyon speciális verzió. Itt vannak konkrét olyan csatornák, tehát ioncsatornák, amelyekről tudjuk, hogy ha ott van, akkor biztos, hogy ez a betegség meg fog jelenni. De ez nem a klasszikus migrén. Tehát van ilyen, csak még nem tudjuk a migrén mögött álló konkrét genetikai hátteret. Ez ugyanaz, vagy különböző az úgynevezett aurás migréntől? Ez más. Az aurás migrén az a migrénen belül egy altípus. Ugye van aura nélkül és aurás migrén. Az aurás migrén esetében ugye valamilyen plusz kísérő tünet ott van. A migrén kísérő tünete a nem aurásé is, például a fényérzékenység, hangérzékenység, a hányás, a hányinger. Az aurás migrénes betegeknél az aura maga azt jelenti, hogy valamilyen, és ez általában vagy leggyakrabban a szemre lokalizálódó tüneteket fog jelenteni. De ez nem kell, hogy csak a szemre lokalizálódjon. Ők láthatnak például a roham alatt mondjuk fényfelvillanásokat, talán ez a leggyakoribb, de ez egészen tághatárok között mozoghat, hogy maga az aura mit jelent a betegnek. Korábban, ha jól emlékszem a számokra, akkor 40%-a a migrénes betegeknek aurás, és 60% a nem aurás. Ez most nem biztos, hogy a legújabb adat, tehát lehet, hogy már 50-50%-nál vagyunk, de az aurás migrénes betegből kevesebb van valamennyivel, mint a nem aurás migrénes betegből. Elmondható, hogy több van ma ezekből a problémákból, mint például ezelőtt 20 évvel, hogyha statisztikai adatokat nézünk akár? Nyilván nem arra kérem, hogy nézzünk most ténylegesen bele a statisztikai adatokba, hanem hogy pusztán összevetések alapján akár amiket kutatásokat ti is folytattok, vagy ezen kívül pedig bármi olyan adat, amely rendelkezésünkre szolgál. Igen, a migrén gyakorisága az elmúlt, inkább azt mondom, hogy évtizedekben emelkedett. Itt nem mondanám az elmúlt mondjuk csak 20 évet, de az, hogy a gyakoriság emelkedik, az köszönhető akár annak is, hogy mondjuk a diagnosztika fejlődik, vagy magának a migrénnek ugye a felismerése, tehát mondjuk a neurológiai osztályon, ott nyilván ezek a betegek, ha megjelennek, ugye Szegeden ez a fejfájás ambulancia, akkor ott a betegekre talán, ez nem szép szó, de talán jobban odafigyelnek, mint mondjuk 60 vagy 70 évvel ezelőtt figyeltek ezekre a betegekre. Hamarabb ki tudják mutatni. Igen, valószínűleg inkább ez van a háttérben. Nyilván az is biztos, hogy megemlíthető a migrén mögött, hogy az életvitelünk is nyilván teljesen más, mint mondjuk egy 70-80 évvel ezelőtti emberé. Tehát, hogy ezek mondjuk úgy, hogy civilizációs ártalmak, amik a mai világban sajnos fokozottabban vannak jelen, ezek is biztos, hogy valamilyen módon, mint környezeti hatások, hozzátesznek a migrén kialakulásához. Azt még el kell mondanom, hogy ugye mi ott a neurológiai klinikán működő csoportban egy nagyon nagy csoport vagyunk, és én a doktorimat ott védtem, de én alapvetően állatkísérletekkel foglalkoztam, tehát én a migrén állatmodelljeivel, picit idézőjelbe téve ezt az összefüggést foglalkoztam inkább. Még mielőtt rátérnék bármilyen jellegű kezelési lehetőségekre, mindenképp meg szeretném kérdezni azt, hogy az, aki fájdalomcsillapítót vesz be fejfájásra, az valójában csak egy ilyen úgynevezett időleges felületi kezelést hajt végre, vagy nem is a problémát kezeli, csak a fájdalmat szünteti meg, vagy tényleg igaz az, amit, és most nyilván nem mondhatunk márkaneveket, meg nem is akarunk, de szoktak ilyenkor olyat mondani, hogy célzott hatóanyag, vagy célterületre ható, vagy bármi ilyesmi. Létezik tényleg olyan, hogy a fájdalomcsillapító az ténylegesen a fejfájásra hat, vagy úgy önmagában a fájdalomérzetünket tompítja mindenhol?
Ha vény nélkül kapható, és mondjuk a leggyakrabban médiában szereplő fájdalomcsillapítókra gondolunk, ami mondjuk egy klasszikus, idézőjelben egyszerű fejfájást csillapít, azok képesek azt a fejfájást kiváltó okot is kezelni. De ugye ők nem migrénesek. Tehát náluk éppen mondjuk lehet, hogy valamilyen külső hatás miatt kialakult egy egyszerű fejfájás, és ezt egy darab gyógyszer meg tudja oldani, egy szemtabletta például. Ugye náluk arra az esély, hogy mondjuk 1-2-3 héten belül újra lesz egy klasszikus fejfájásuk, arra igazán kicsi. A migrénes betegeknél vannak már migrén-specifikus szerek. Tehát, hogy ott már meg tudjuk azt mondani, hogy konkrétan az a szer, az milyen olyan rendszerre fejti ki a hatását, aminek biztosan van szerepe a migrénes roham kialakulásában. Tehát én itt külön választanám a klasszikus fejfájást, meg a migrén ellenes specifikus szereket mindenképpen. Amint ígértem, majd hamarosan fogunk a kezelési lehetőségekről, akár gyógyszeres vagy nem gyógyszeres lehetőségekről is beszélni. Amodó vagyok, menjünk egy rövid reklámra. Köszönöm szépen az eddigi válaszaidat. És a kedves nézőknek is üzenem, ne menjenek sehová, most egy rövid reklám következik, de már is visszatérünk. Ugye a Jack-o'-lantern, ugye így nevezik angolul magát ezt a töklámpát. Érdekes lehet, aki mondjuk szeret olvasni, mert egy tényleg kivételes emberi pálya és pályafutás, meg tanmese a kitartásról. Tehát... Ezek a hírek eddig is velünk voltak, vagy ez hasonló megfigyelések és álhírek. Valójában nincs ok nagyobb ufólásra, mint egyébként. Melyik a kettő közül a nehezebb, az embert tanítani, vagy a kutyát tanítani? Hát az embert, nyilván az embert, mert mi sokkal árnyaltabbak vagyunk. A kutyára azt szoktam mondani, hogy nála vagy fekete, vagy fehér valami. Azért a kutya intelligenciája 3-4 éves gyermekéhez hasonló. Sokan azon a véleményen vannak, és talán én is hajlok e felé, hogy ezt osszam, hogy például a gyerekeknek az első 3 életévükben mozgóképpen nem is nagyon kellene, hogy találkozzanak. Azt gondolom, hogy minden gyermeket, attól függetlenül, hogy sajátos nevelési igényű vagy nem, egyénileg kellene differenciálni, amit a tananyagok és különböző törvényi hozások nem nagyon engednek meg. Úgyhogy ilyen szempontból a versek olvasása, a verstanulás, versmondás terápiás értékkel is bírhat, és tényleg nagyon sokszor segíthet nehéz helyzetekben. Ha megkapja azt a tervezet, hogy ezt a házat kell felépíteni, egy funkcionális analfabéta, hogy fogja felépíteni ezt a házat? Mit a következőre behozunk. Tehát Attila szívesen állít valótlan dolgokat itt rendszeresen, de a következőre behozom. A múltban a csőcseréket azt mindig a szélső jobb adta. A mindiget azt nyilván a rendszerváltás óta értem én. Annál visszább Korponyi Ernő kollégán kívül azt emlékezete senkinek nem ér a kötődésem, tehát szerintem ott a sikernek a receptjét azt valahol német Szilárd konyhájába, a madárteljes pacal környékén kell megtalálni. Hát szerintem ez kétirányú dolog, lehet, hogy már hamarabb kellett volna. Nagyon sok termék még olcsóbb lett, mint ástopp alatt. De ne legyenek tévképzeteink ez sehol. Tehát, hogy se Magyarországon, se Németországban, se Franciaországban, se Amerikában. Nehéz elhinni, amit mondanak, mert a valóságot nem tükrözi. A fejfájás, amint azt a kedves nézők is hallhatták, az utóbbi időben úgymond terjed, mint egy népbetegség, de talán mégis elmondhatjuk azt, hogy a diagnosztikai eszközöknek köszönhetően az utóbbi időben talán jobban és hamarabb észrevesszük ezt a problémát. Említettem, hogy a vendégem a stúdióban dr. Nagygrócz Gábor, és még a színfalak mögött a reklám alatt beszélgettünk arról, hogy talán még a hormonális kérdésekre is kitérhetnénk, még mielőtt a kezelési lehetőségekről is beszélnénk. Gondolom majd a kezelési lehetőségeknél is felmerülhet bármilyen hormonális kérdésekkel kapcsolatos lehetséges kezelési módszer. No, de hogy függ össze a fejfájás és a hormonháztartás, vagy a hormonrendszerünk? Igen, ez egy szintén nagyon érdekes kérdés, és itt sem tudjuk egyértelműen azt mondani,
hogy a hormonális rendszer az pontosan hogyan hat a migrén kialakulására. A nemi megoszlás, a nemi arány az a nők javára mutat nagyobb megoszlást ennél a betegségnél. Korábban a 3:1-es arányt tartottuk egy elfogadható adatnak, ma már inkább talán a 2:1, tehát mintha egy picit csökkenne a női dominancia, de magának a női hormonális rendszernek a hatása az biztosan valamilyen módon ott áll a migrénes roham kialakulása mögött. Természetesen férfiaknál is megfigyelhető a migrén kialakulása, tehát nem lehet ezt csak mondjuk a klasszikusan mondjuk az ösztrogén hormonra fogni. Azt tudjuk, hogy a menstruációs ciklus változásai nők esetében, a terhesség vagy a menopauza alatt, után vannak olyan nők, akiknél teljesen megváltozik a migrénes rohamnak a gyakorisága, az intenzitása. Ha a terhességre gondolunk, nagyon sok nő mondja azt, hogy a terhesség alatt nincs migrénye például, vagy nagyon lecsökken az intenzitása, vagy a gyakorisága. A szülés után pedig egy idő után majd visszatér. A menopauza sokaknál például képes lesz mondjuk megszüntetni a migrénes rohamokat, vagy legalábbis ezt csökkenteni, ezeknek a megjelenését, de ennek a fordítottját is sikerült már megfigyelni, hogy pont a menopauza után jelentkezik valakinél migrén. Tehát magának a hormonnak a szintje, a jelenléte, az még a mai napig nem teljesen tisztázott. És igazából két nagy tábora van, akik a migrén és a hormonális kapcsolatot vizsgálják. Azok között van, aki azt mondja, hogy az ösztrogénnek biztosan szerepe van a migrén kialakulásában, valaki pedig azt mondja, hogy hogy lehet, hogy az ösztrogén inkább egy preventív tényező, és az ösztrogénnek a szintjének mondjuk a csökkenése, vagy a hirtelen megugrása lesz az, ami a migrént kiváltja. Tehát, hogy szintén azt kell mondjam, hogy nem tudunk egyértelműen azt mondani, hogy ilyen mondjuk X hormon szintnél valakinek biztosan migrénye lesz, mert ezt nem tudjuk így kijelenteni. Ez szerint akkor közrejátszhatnak a hormontartalmú fogamzásgátlószerek is? Igen, ezek is befolyásolják nyilván a hormonszintet. Van, akinél mondjuk ez lehet egy segítség, akár a migrénes roham megelőzésére, de nyilván ez már egy picit egy ilyen nőgyógyászati, szülészeti kérdés is. Ugye a hormonrendszerbe való beavatkozás az mindig azért el kell mondjuk, hogy vannak mellékhatásai, veszélyes. Tehát ezért ezt mindenképpen nyilván a szakorvossal meg kell beszélni, hogy ő milyen egyéb szereket szed mondjuk a migrénterápia mellett. Ha már a terápia felmerült, akkor lehet, hogy érdemes lenne áttérnünk a gyógyszeres kezelések kérdésére. Milyen gyógyszeres kezelésben részesülhet az, aki ismerten azonosítottan migrénrohamokkal küzd, akár évek óta, de úgy dönt, hogy végül csak elmegy kivizsgáltatni magát? Igen, a gyógyszeres kezelést alapvetően két nagy csoportra lehet bontani. Az egyik az a rohamterápia, tehát amikor a betegnek konkrétan fáj a feje, mit tegyen, hogy ne fájjon. Ugye a beteget nyilván ez fogja érdekelni. A másik pedig a megelőzés, az intervallumterápia, amikor nem fáj a feje, tehát rohamok között vagyunk, és megpróbálják nyilván azt meggátolni, hogy egy újabb roham kialakuljon. A rohamterápia az igazából nem igazán lehet azt mondani, hogy rengeteg speciális készítmény lenne, amit a migrénes beteg a roham alatt bevehet. Ezek a klasszikus fájdalomcsillapítók lehetnek, a hányáscsillapítás, hogyha a betegnek hány ingere vagy hányása van. Korábban ugye az ergot származékokat is alkalmazták, ma már inkább amelyek a rohamterápia alatt megemlíthetőek, azok különböző például CGRP antitest elleni készítmények. Maga a CGRP az a kalcitonin génrelációs peptid, vagy génrokon peptid. Róla tudjuk nagyon régóta, hogy szerepe van a migrén kialakulásában, és az ebbe a rendszerbe való beavatkozás az segíthet a migrénes betegeknek a rohamait csökkenteni, tehát mondjuk rohamterápia alatt. Ennek van egy másik verziója, ami az intervallum, tehát a megelőző terápiában alkalmazható, amelyek specifikus szerek a migrén kezelésében, azok a triptánok és a CGRP rendszerbe beleszóló, mondjuk úgy, hogy készítmények.
Az intervallumterápia, tehát a megelőző terápia, az alapulhat akár beta-receptor blokkolókon, kálciumcsatorna blokkolókon, itt akár az antiepileptikumok is szóba kerülhetnek, és itt is meg lehet említeni a CGRP-t, a monoklonális antitesteket, ez egy relatív új irány a migrén specifikus szerek között. Pont június végén voltam Helsinkiben egy ilyen jellegű konferencián, ahol nagyon új eredményeket mutattak be, ezek még nem publikált eredmények voltak többek között, amiket a CGRP receptor vagy maga a monoklonális antitesttel kapcsolatban elértek, és nagyon sok olyan betegnél segítenek ezek a szerek, ahol eddig nem találtak még olyan lehetőséget, mondjuk a korábbi triptán vegyületeket, amelyek segítettek a rohamok, vagy akár a roham közötti időnek, a rohamok csökkentésében, vagy a rohamok közötti időnek a meghosszabbításában. Tehát döntően ezek azok a szerek, amelyek itt megemlíthetőek. Ami fontos, hogy az ő esetükben is lehet alkalmazni a klasszikus, mondjuk non-szteroid csökkentőket, mint fájdalomcsillapítókat, de azért a migrénes betegeknél ez a két nagy csoportja a migrén ellenes szereknek, amik specifikusak a migrénre, ővelük azért érdemes próbálkozni. Beszéljünk egy kicsit akkor a nem gyógyszeres kezelési vagy gyógymód lehetőségekről. Nyilván itt felmerülnek a népi gyógymódok is. Talán érdemes lenne arról is beszéljünk, hogyha tudnál esetleg ilyet említeni, amit próbáltak, de nem feltétlen hatékony, és amit próbáltak, és igen, van neki hatékonysága. Nyilván gondolom ez is egyén és típusfüggő, hogy hat-e. Igen. Picit vissza kell utalnom a korábbiakra, hogy nyilván a táplálkozásra, a folyadékfogyasztásra érdemes odafigyelni, mert ezek, hát most nem gondolunk arra, hogy ezek kezelési módszerek, de egyébként a prevencióban ott vannak. Tehát, hogyha valaki tudja azt, hogy neki migrénes rohama lesz akkor, hogyha nem megfelelő folyadékot fogyaszt mondjuk egy nap, akkor igenis fogyaszt el azt a megfelelő folyadékot, és ezzel is tud egy picit tenni annak érdekében, hogy ne legyen migrénes rohama. A másik ugye maga a stressz. A stressz, ami minket ugye naponta ér, az egy teljesen, mondjuk úgy, hogy normális folyamat. Erre a szervezetünknek van egy olyan, hívjuk úgy, hogy rendszere, ez a vegetatív idegrendszer, amely a szervezetnek a belső működését mindig az adott környezeti tényezőkhöz fogja illeszteni. A stresszel akkor van gond, amikor az felfokozott lesz, és mondjuk hosszú ideig megmarad. Ennek bizonyítottan van hatása nem csak a migrén kialakulására, hanem nem nagyon tudunk olyan betegséget mondani, ami mögött a stressz ne lenne ott, mint kiváltó tényező, tehát erre is érdemes odafigyelni. Nyilván nagyon könnyű ezt mondani, ezt hallhatjuk, de tényleg ezt meg kell találni mindenkinek azt az adott mondjuk úgy kikapcsolódási, vagy bármilyen feltöltődési lehetőséget, amivel ő ezt az erős stresszt is vissza tudja egy picit vinni a normál stressz szintre. Ezek nagyon fontosak. Ami még mint alternatív vagy kiegészítő kezelés szóba kerülhet, az például, amit szoktak említeni, az akupunktúra például, a masszázs, különböző masszázsterápiák, krónikus migrénes betegeknél ott a botox kezelés is már nagyon szép eredményeket ér el. A krónikus migrén az a migrénnek megint egy mondjuk úgy, hogy talán különálló, sőt, hát nem altípusa, hanem inkább egy különálló verziója, amikor a betegnek egy hónapban több mint 15 napig van rohama, és ez 3 hónapig biztos, hogy így megvan. Vannak még olyan kritériumok, amit még úgymond ki kell pipálni ahhoz, hogy valakit krónikus migrénesnek nevezzünk, de alapvetően ez a krónikus migrén, és az ő esetükben a botox injekció bizonyos ilyen triggerpontokra beadva tudta csökkenteni a rohamoknak a számát. Tehát, hogy azzal is voltak nagyon jó eredmények. Amit még meg lehet említeni, az a transzkraniális mágneses stimuláció. Ez egy ilyen nem annyira hatalmas nagy eszköz, ez így a betegnek mondjuk a kezében elfér, és az agyra, tehát a koponyára, az agykéregre irányított mágneses, és akkor hívjuk ezt stimulációnak, az képes lesz szintén akár mondjuk egy kiegészítő terápiaként megjelenni. És hát a másik lehetőség még az nyilván a pszichológia irányából jön, az ugye a kognitív viselkedésterápia, tehát valamilyen jellegű pszichoterápiának is lehet hatása, mondjuk abban, hogy megelőzze a rohamok kialakulását, és azt gondolom, hogy ezek inkább a megelőző oldalról jönnek be, tehát ezeknek a roham alatt nem biztos, hogy lesz olyan nagy hatása, amit mondjuk a beteg várna.
Esetleg még, ami felmerült bennem ugye ilyen triggerpont témakörben, az az úgynevezett fülporcnak, a fülnek egy bizonyos porcának az átszúrása, ezek az úgynevezett fülpiercingekkel, vagy migrén piercingnek is szokták őket hívni. Erről esetleg tudnál egy kicsit mesélni, hogy mit mutatnak akár a legújabb kutatások, vagy az eddig ismert kutatások ennek a hatékonyságáról? Igen, itt is én azt gondolom, hogy nagyon eltérő eredményeket látunk. Nekem is van személyesen olyan ismerősöm, akinek már van ilyenje, és ő azt mondja, hogy neki ez jó. Kiegészítő, alternatív terápiaként meg lehet ezt próbálni. Nyilván, mint minden beavatkozásnak, ennek is lehetnek szövődményei, tehát itt ugye akár a gyulladás az minden egyes beavatkozásnál ott van, de próbálni ki lehet. Én azt gondolom, hogy természetesen minden ilyen alternatív lehetőséget a kezelőorvossal azért természetesen érdemes egyeztetni. Azt mondani ma nem tudjuk, hogy ez biztosan jó, vagy biztosan rossz. Nagyon sok beteg azt mondja, hogy tényleg neki kevesebbszer fáj a feje, vagy nem olyan erősen fáj, valaki meg azt mondja, hogy nála ennek semmilyen hatása nem lett. Tehát ez is egy picit olyan, és most visszautalok a gyógyszeres terápiára, vannak olyan gyógyszervegyületek, amelyek bizonyos migrénes betegeknél szinte tökéletesen működnek, van olyan beteg, akinél pedig egyáltalán semmilyen hatás sajnos nem tud kiváltani az adott gyógyszer, és akkor ott a kérdés, hogy na akkor ő vele mi lesz? Tehát, hogy a migrénnél, azt talán nem mondtam, de hogy a migrén az 4-72 órán keresztül tartó féloldali lüktető pulzáló fájdalom, fejfájás, ami általában közepes vagy erős intenzitású, és ehhez társul még a fényérzékenység, a hangérzékenység, a hányes, a hányinger. Tehát ezek a betegek, ezek tényleg sok esetben egy sötét, csendes szobában próbálják meg túl élni idézőjelbe ezt a helyzetet. Szóval ez egy borzasztóan megterhelő betegség. És önmagában már az is, hogy ahogy valaki próbál küzdeni ellene, az is megterhelő. Már akkor is, hogyha pusztán éppen átéli a migrént, és menet közben próbál pihenni, vagy pedig az, hogy nem tudni, hogy mikor jöhet vajon a következő roham, a migrénes roham. Ilyenkor van az nagyon sokszor, hogy ezek a betegek tudomásom szerint már csak a családi példákból kiindulva, például olyankor lefeküdnek aludni, és tényleg ez a besötétítés, hangmentesség, és megpróbálni aludni. De hát gondolom, hogy az alvás minőséget is befolyásolja nyilván ez, mert hiába alszik az illető, gyanítható nem megfelelő az alvás minőség. Igen, ez valószínű, de maga az alvás viszont segíthet esetleg a rohamcsökkentésben. Van, akinél ez egy jó lehetőség, hogyha el tud aludni, és tud aludni nem feltétlenül több órát, de egy rövidebb időt is, annak lehet hatása a roham csökkentésében. És igen, pont amit mondtál, hogyha belegondolunk abba, hogy ez az egész életének a tervezhetőségét azért befolyásolja, hiszen a klasszikus példa, hogy mondjuk 2-3 hét múlva ők fixálnak egy adott családi programot, ahol mondjuk mindenki ott lesz. Ő is szeretne ott lenni, de ha neki előtte nap, vagy éppen aznap reggel elindul egy migrénes rohama, akkor ő, hát ha el is próbál menni, nyilván nem fogja úgy érezni magát, mintha nem lenne rohama, vagy sok esetben ilyenkor a betegek azt mondják, hogy hát akkor ezt most kihagyja. Tehát, hogy azért ennek az egész életére van befolyása nyilván, ugyanúgy a munkahelyére is. Ismert példákból kiindulva nagyon sokszor számolnak be elvileg a betegek ilyen úgynevezett beszűkült tudatról is, mikor a migrént megélik. Ez mit jelent, hogy beszűkült tudat? Ez egy csőlátás, vagy hogy kell ezt értelmezni? Ebben most én sem vagyok teljesen biztos, hogy ez a beszűkült tudat mire utalhat, de gyanítom, hogy arra, hogy a roham alatt, ugye ő igazából, amit mondtál is, hogy egy besötétített csendes szobában van, az ő mondjuk úgy, hogy idegrendszere, az ahhoz fog teljesen hozzá adaptálódni, vagy alkalmazkodni, hogy ő most migrénes rohamban van. Tehát azzal küzd. Tehát nyilván ez minden egyes olyan tevékenységtől elveszi az energiát, a koncentráló képességet, ami mondjuk az ő hétköznapi életében ott lenne. Tehát nyilvánvalóan egy migrénes roham alatt a beteg nem fog megoldani egy bonyolult feladatot, mert egyszerűen nem tud arra a feladatra koncentrálni. Tehát én azt gondolom, hogy ez erre akar utalni, és ez ott van a betegeknél, és pont ezért nagyon magas a migrénes roham miatt, vagy a migrénes betegség miatt a munkából kiesett órák vagy napok száma a betegeknél. Tehát ez egy borzasztó nagy társadalmi teher is, hogyha így nézzük,
picit kivetítve, vagy kibővítve a nézőpontunkat, mert ez egy gazdasági, mondjuk úgy, hogy kiesés, amikor a beteg nem tud a munkában lenni, hanem ő kiesik a munkából adott nap, és ez nem biztos, sőt, biztos, hogy nem tervezhető. Hiszen lehet, hogy reggel úgy ébred, hogy neki rohama van, előtte nem volt, és akkor aznap nem tud bemenni dolgozni. Nyilván vannak olyan munkahelyek azért, ahol ennek elég komoly, konkrét problémát fog okozni ezzel. Vagy pedig következményei, ugye köznyelvesen szóval nem tud elvonatkoztatni, meg lefoglalja az energiáit. Ilyenkor a fájdalomnak a tűrése és az úgynevezett azzal való küzdés. Egy kicsit talán beszéljünk még az ilyen átlagos hétköznapi gyógymódok vagy vélt gyógymódok esetében olyan esetekről, amikor inkább káros az, amit csinálunk, mint sem hasznos. Ugye vannak olyan esetek, mindennél megfigyelhető az épp olyan, mint az égési sérüléseknél annak idején az idősek mondták, hogy nem tudom, tegyünk rá lisztet, most csak ilyenek jutnak eszembe. Gondolom itt is megfigyelhető a fejfájás esetében, amivel lehet, hogy több kárt okozunk magunknak, mint hasznosat. Konkrétan most így hirtelen olyat mondani nem nagyon tudnék, ami biztosan kijelenthető, hogy nem lehet hatása rá. Ugye itt a migrén piercinget említetted, beszéltünk egy picit masszázsról, akupunktúráról, különböző illóolajokat is van, aki például használ a masszázs során. Ezek legalábbis így hirtelen, ha belegondolok, ezek mind olyan lehetőségek, amiket a betegek kipróbálnak. Mert egyszerűen próbálnak ők is megoldást keresni, ezeket mindig tényleg a szakorvossal érdemes egyeztetni, de olyat, mint ami mondjuk a napégésre, vagy ugye korábban ugye ez a tejföllel kenjük be, meg ilyen jellegű javaslatokat, így a migrénnel kapcsolatban én most nem tudok. Nekem bocsánat, pont eszembe jutott egy közben. Láttam közösségi médiában olyan videót, amit nem tudom, hogy magyar nyelvre hogy fordítanak, pluckingnak hívják ezt angolul, a hajtincseknek a fejtől való tehát hogy feltépésszerűség, ami a videóban, tehát úgy történik igazából, hogy ül az adott egyén, akinek fejfájása van, és összefogják a hajtincset, azt így feltépik, és ugye így a bőr is így úgymond feljebb jön, magyarán a koponyáról ez a bőrréteg, nem tudom, úgy, mint hogyha feltépnék a bőrt. És ezt hívják, nem tudom, hogy erről. Lehet, hogy ezzel akkor valami újat adhatunk, vagy mondunk a kedves nézőknek is. Minden esetre mellékelünk majd szerintem ezzel kapcsolatban egy ilyen linket, vagy egy cikket is majd, mert engem is sokkolt ez egyébként. Akkor talán záró kérdésként úgy fogalmaznám újra ezt az utolsó pár percben említett dolgot, hogy mikor követjük el a legnagyobb hibát? Migrénes fejfájások, aurás migrén, vagy bármilyen fajta rohamszerű panaszok esetén? Én azt gondolom, hogy a legnagyobb hiba az akkor történik, amikor a beteg nem keresi fel a szakorvost. Tehát ezt is el kell mondanom, sok mindenről beszéltünk, én biológus vagyok, de a kutatásaim azok az elejétől kezdve a migrénhez köthetőek. Nagyon sok olyan beteg van, aki nem kerül mondjuk diagnózisra, diagnosztizálásra, mert nem keresi fel a szakorvost. Ugye Szegeden a fejfájás ambulancia, illetve az országban is a fejfájás ambulanciák azok, ahova a betegeknek be lehet menni, be kellene menni, és ott egy neurológussal konzultálni, mert maga a diagnózis az nem egyszerű. Tehát itt a szakorvossal történő beszélgetés, állapotfelmérés már a szakorvosban felvetheti a migrénnek, vagy akár a klaszter, vagy akár a tenziós felfájásnak a lehetőségét. Ha még egy picit a diagnosztikáról beszélünk, akkor ott a laborvizsgálatok is segíthetnek. A laborvizsgálatok azok alapvetően például mondjuk a hormonszinteket lehet megnézni, de nincsen olyan laborvizsgálat, ami mondjuk specifikusan migrén, vagy akár bármilyen fejfájás specifikus laborvizsgálat lenne. Hormonszinteket sok esetben a nőknél például meg szokták nézni annak tisztázására, hogy éppen amikor ő neki mondjuk rohama van, vagy roham közötti időszak van, ugye picit az ösztrogénről beszéltünk, illetve a képalkotó vizsgálatok még, amik megemlíthetőek. Itt ugye az MR vizsgálat az, ami klasszikusan szóba kerül, de az MR vizsgálatnak a megléte is egy picit egy mondjuk másodlagos fejfájás kizárására kell, hogy ott legyen. Hogy azt lehessen mondani, hogy a betegnek nincs konkrét szervi ok a háttérben, tehát neki valószínűleg azért fájhat a feje, ha a kritériumrendszer teljesül, mert mondjuk migrénye van. Tehát nincs semmi mondjuk szervi eltérés a háttérben.
Reméljük, hogy azokkal az elhangzott információkkal, amikről itt most beszéltünk, az elmúlt 40 percben segítünk embertársainkon. Egyrészt, aki esetleg felismeri magukon ezeket a tüneteket, azok orvoshoz, szakavatott segítséghez fordulnak, másrészt pedig nyilván a legfontosabb az, hogy ne adjuk fel, még akkor is, hogyha úgy érezzük, hogy nem haladunk a problémával előre, akár bármilyen fajta vizsgálatok során, amikor már elkezdődtek a vizsgálatok, de úgy érezzük, hogy nem halad egyről a kettőre, és nem múlik a fejfájás. Nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Köszönöm szépen a meghívást. És a kedves nézőknek is köszönöm szépen, hogy ebben az adásban is velünk tartottak. Tartsanak velünk legközelebbi adásainkban is. Viszontlátásra!